az önkormányzati képviselőket és tisztségviselőket bemutató sorozatunkban. Ezúttal Horváth Zsolt, DK-s színekben megválasztott önkormányzati képviselő és Zugló alpolgármestere a vendégünk. Üdvözlöm itt a stúdióban. A kérdés adott voltak éppen. Mit sikerült tenni a mögöttünk álló egy évben? Abban az egy évben, ami azért a korábbiaktól jelentősen eltért, hiszen a pandémia és a járvány miatt elrendelt korlátozások számos helyen beszűkítették a lehetőségeit, nem csak az önkormányzati képviselőknek, hanem egyáltalán az önkormányzat munkájának. Szóval hogyan telt, milyen munkát tudott végezni a mögöttünk álló egy évben? Először is köszönöm a meghívást és a lehetőséget, és üdvözlöm a kedves nézőket. Nem volt egy egyszerű időszak ez a mögöttünk álló egy év. Ez a pandémiás időszak megnehezítette a munkánkat. 15-ös választókerület képviselőként mindent megtettünk a pandémiás időszakban, amit tudtunk. Voltak lehetőségeink egészségügyi védőfelszerelések osztására, maszkok, kézfertőtlenítőket osztottunk intézményekbe, úgyhogy igazából azt gondolom, hogy nehéz helyzetben vagyunk. A Zuglói Demokratikus Koalíció frakciójának három nagyon fontos célkitűzése van, és ezeket a folyamatokat már el tudtuk indítani így a pandémiás helyzetben is, amit fel is sorolnék, ugye, és a jövőbre nézve ezeket legfajsúlyosabban kell kezelni a fejlesztések tekintetében is. Ilyen a környezetvédelem, közbiztonság, egészségügy, és köznevelés, közoktatás, ami nagyon fontos számunkra, és ezeken a területeken tudtunk olyan intézkedéseket, akciókat szervezni, amit már bele is tudok így tenni ebbe a három témakörbe. Intézményeinkre ugye már az előbb elmondtam, hogy védőfelszereléseket vittünk. Nagyon fontos volt ebben az elmúlt időszakban, 14 hónap munkája áll mögöttünk, az óvodai intézményi rendszer összevonásával kapcsolatosan egy hatalmas munkát tettünk le az asztalra. Erről remélhetőleg a jövőben majd tudunk majd szélesebb körben beszélni. És még ami fontos, és a környezetvédelemre tudnék utalni, hogy a körzetemhez kapcsolódóan is, ugye a 15-ös választókörzet közel esik az Őrsvezértér, ahol ugye a légtér folyosó is helyezkedik el, légtérzaj, légtérvédelem, és így a Liszt-Ferenc repülőtér légvédelmi bizottságának tagjaként tudom az zuglóiakat képviselni, és hallatni a hangunkat. Ugye a legutóbbi bizottsági ülésen is felvetettem, hogy az elmúlt egy év pandémiás időszakáról is számoljanak be, készítsenek egy olyan statisztikát, amivel tudunk számolni, hogy milyen megnövekedett, vagy milyen légtérszennyezés volt az elmúlt egy év. A pandémiás előtti időszakról is kértem ugyanilyen kimutatást, össze tudjuk hasonlítani, mert ez egy óriási probléma az zuglói lakosság számára. Hát, ha van kevés számú jó téteménye a pandémiás korlátozásoknak, ez biztos közéig tartozott, hiszen a légiforgalom visszaesésével ez a probléma az elmúlt egy évben nyilván kisebb volt, mint a korábbi időszakban, de ahogy remélhetőleg helyreáll az élet és a turizmus, ugyanúgy vissza fognak térni a korábbi problémák, a repülőgépek által okozott zaj. Igen, most az lehetett a probléma, hogy jobb, úgy vették észre az emberek inkább, hogy nagyobb gépek, ugyanazon a magasságon, de nagyobb gépek szálltak le, ugye ezek a áruszállító tehergépek, és ezek nagyobb méretűek és nagyobb zajt keltenek. Nyilván a magasság korlátozás az ugyanaz, mint a személyszállítóaknál, de ez lehetett esetleg probléma, hogy hangosabbak is, hogy nagyobbak voltak a gépek. Ugye a járvány okozta korlátozások nyilván azt is megnehezítették, hogy kapcsolatban maradjon az ember a választóival. Mégis egyéni körzetben megválasztott képviselőként hogyan sikerült fenntartani a kapcsolatot? Hogyan jutnak el önhöz a választó kerületében tartozó emberek igényei, és ön hogyan tud nekik visszajelezni? Nem csak körzetképviselőként, hanem alpolgármesterként is lehetőség van. Én nem tartok fogadórát havonta egyszer, nálam minden nap van fogadóról. Hogyha keresnek az állampolgárok, engem megtalálnak telefonon, úgyhogy bármilyen elérhetőséggel. Ez is egy tervünk, ami már kidolgozás alatt van, és hamarosan elkezdünk, ha már ez a pandémiás időszak
kicsit enyhül, elkezdünk egy társadalmi egyeztetést a körzet lakosságával, mibe tudunk segíteni jobban, és van egy akciónk erre, amit most nem szeretnék részletesen kifejteni, de hamarosan a lakosság minden tagja észre fogja venni körzeteinkben, hogy mi ez az akció. Úgyhogy szeretnénk egy olyan egyeztetést, hogy elérhetőek legyünk, hogyha bármilyen probléma van a lakosság, bármely tagjának, akkor tudjanak kommunikálni a körzetképviselőkkel, úgyhogy ez kidolgozás alatt van, és hamarosan erről is fogunk tájékoztatni a lakókat. Van-e valami tervük arra vonatkozóan, hogy hogyan alakul az év második fele, ha, mint ahogy remélhető, enyhülnek a korlátozások, és elmúlik a járvány? Ugye az elmúlt egy évben a veszélyhelyzet miatt még az önkormányzati testület sem tudott ülésezni, tehát bizonyára maradt számos feladat, amit majd az év második felében kell végrehajtani. Egyeztetéseket folyamatosan tartottunk kabinet szinten, úgyhogy ez megnehezítette a munkánkat az elmúlt egy évben. Sajnos ugye sportértfelelős alpolgármesterként is számosan intézkedést kellett hoznunk, ami a sportlétesítményeket korlátozta, de most már remélhetőleg hamarosan ezek a korlátozások enyhülnek, és teljes létszámban, kapacitással tudjuk fogadni a sportolni vágyokat az intézményeinkben. Gondolom, hogy azok a fórumok, a honlap, illetve azok a tájékoztató fórumok, amelyek eddig működtek, azok a továbbiakban is segíteni fogják azt, hogy az emberek megtudják, hogy például a sportpályákat mikor és milyen feltételek mellett lehet látogatni. Természetesen ezt folyamatosan tájékoztattuk a lakosságot, hol a zugló.hu-n, hol a Facebook oldalakon, hogy milyen korlátozásokat vezettünk be, és ez folyamatosan tájékoztatás zajlott a lakosság felé. Köszönöm szépen, hogy eljött, és ahogy említette, még azokra a témákra, mint például az óvodai átalakítások ügye a későbbiekben itt az Ugló Televízióban. Zászlóként még szeretnék három dolgot megemlíteni, ha még van rá lehetőség. Arra vagyok az egyik legbüszkébb, hogy az óvodai intézmény összevonása kapcsolatosan egy teljes társadalmi, szakmai, politikai konszenzust tudtam teremteni. Azt gondolom, az elmúlt 30 év rendszerváltás volt, ez volt a legnagyobb átalakítási folyamat Zuglóban, ami egy konszenzussal zajlott le, és nagyon büszke vagyok rá. Másik, amit elindítottunk a pandémiás időben, egy barátságpad elhelyezése az iskolák területén. Ez a kezdeményezés Amerikából indult el, és olyan gyerekek vehetik igénybe ezt a barátságpontot, akik egyedül érzik magukat, nincsenek barátai, esetleg ezzel jelzik azt, hogy leülnek erre a padra, a pedagógusok is fel tudnak erre figyelni, és esetleg a gyerekek is máshogy állnak hozzá. És most szeretném felhívni a figyelmet a zuglói intézményeink vezetőinél, hogy ha szeretnének ilyen barátságpontot igényelni, akkor ezt nálam megtehetik, és be fogjuk szerezni ezt a padot, és elhelyezzük abba az intézménybe, ahol szükséges. Harmadik, és akkor itt zárnám is akkor a szavaimat, hogy a pandémiás időszak miatt fontosnak tartom, hogy folytassuk, és remélhetőleg el tudjuk kezdeni a nyitott tornatermi programot, hogy a lakosság is jobb, több helyen tudjon sportolni, és nem az van akkor, hogy minden sportlétesítményünk teljes teltházzal működik, hanem ahol vannak iskolákon belül sportpályáink, azokat is ki tudják használni a hétvégi időszakokban az ott élők. De ez a lehetőség még nem nyílt meg, ugye ez a későbbiekben várható. Természetesen, ahogy enyhül a helyzet, és ahogy nyitunk, akkor remélhetőleg hamarosan ezt be tudjuk vezetni újra. Köszönöm szépen, hogy eljött még egyszer, és köszönöm, hogy elmondta mindezt. Köszönöm a lehetőséget.